Üdvözlök mindenkit, sziasztok! A létezésünk ebben az univerzumban időhöz kötött. Az idő a mozgató rugója minden cselekedetnek és történésnek. Minden akkor sikerül jónak, ha jó időben cselekszünk. Nem mindegy, hogy mikor vetünk el egy magot, mikor születelünk, mikor érkezünk a vonathoz, mikor veszünk részvényeket, mikor ébredünk és alszunk, mikor eszünk és iszunk, mikor kezdünk el valami fontosat, stb. Az idő az úr ebben az univerzumban. A vasztu tudományát már 45 000 éve használták, de az utóbbi 10 000 éve dokumentálva is lett, és manapság már az egész világon ismerik, használják. Sajnos még nem egy olyan tudás, amit minden iskolában tanítanak, sőt, nagyon kevés helyen a világon lehet hozzáférni az igazi és autentikus tudományhoz. Akik ezt az óriási tudást írták 10 000 évvel ezelőtt, képesek voltak látni a legkisebb parányi energiát, ami lehetővé tette nekik, hogy megismerjék és írjanak róla. Surya Siddhanta volt az író 10 000 éve, és azt mondta, a paramanu, ez a legkisebb energia részecske, csak a meditálónak válik láthatóvá és érthetővé. Mivel ilyen tudatot elérni manapság ritkaság és nehéz, íródtak a könyvek, és lett az a tudás a generációkon át őrizve családok által. Mivel nekem is megvan a képességem, hogy lássam, illetve a végzettségem és a tapasztalatom, hogy ezt a tudást képviseljem, gondoltam, beszéltek róla kicsit a nyilvánosság előtt. Az idő eljött, hogy felfedjünk néhány titkot, amit a természet körülöttünk őriz. A legfontosabb az idő, amért ebben a videóban az időről, illetve annak kapásból a legjobb képességéről szeretnék bemutatót tartani, kicsit megismertetni működését, fontosságát. Egy szuper időintervallumról van szó, amit az univerzum maga generál, és mi emberek ezen a bolygón hasznunkra tudjuk fordítani. Rajzolok egy kicsit 2 dimenzióban, hogy érthető legyen, miért is ennyire szuper és természetes ez. Minden egy parányi pöttyből kezdődött. Egyszer volt, hol nem volt. A teremtő energia valamikor egyszer csak megnyilvánította magát egy pöttyben, ami már az univerzumunk lett. Ez a pont a nulla pont, illetve az abszolút idő, univerzumunk életének a kezdete. Létrejön az idő a térrel együtt, kéz a kézben. Ebből a pontból kiindult a fény is, illetve a koncentrált sugarai, a szutrák vagy szálak a kardinális és diagonális irányokba. Ennek az energiának a belső dinamikája által nem csak bővülés, hanem forgás is létre szeretne jönni, így ezekből a fonalakból egy svasztikát alkot. A négyzet záródik, és létrejön az első energia részecske, az eszenciája az univerzumnak. Ez a részecske lett a Vastu Purusa, az első tudat. Ez a picike tudat a belső dinamikájának köszönhetően rezeg, pulzál, életre kell. Mint látni, felosztódott 4 részre, amit ha tovább osztunk 16 részre, rávetíthetjük a naprendszerünkre, ahol minden bolygó a nap körül kering, és megnézhetjük, hogy nálunk ez a koncepció mennyire ideillő. Nézzük, mit alkotott Anikó. Van egy napunk, egy földünk, és van egy holdunk is. Beírom szépen a naptári hónapokat és a hold hónapokat is. Igen, január, február, március, április, május, június, július, augusztus, szeptember, október, november, december, illetve az első hónapnak Csaitra számít, Vajsaka, Jescha, Asada, Sravana, Badrapada, Asvina, Kartika, Margasirsa, Pausa, Magha, Palguna. A föld és a hold vándorolnak szépen körbe a nap körül. Naprendszerünknek a nap a közepe. Amikor ebben a hónapban vannak itt így, akkor ez jó. Ha ide jönnek, ez a hónap is jó. Aztán ide jönnek, itt már nem jó ebben a hónapban, és így tovább körbe-körbe. Ebbe az irányba jó, vagyis a statikus kardinális irányok jók, viszont a dinamikus diagonális vonalak nem jók. Nézzük, mit csinál a Vastu Purusa, kis tudatunk.
A közepe pulzál, ami hullámok által ritmikusan hozza létre a teret és az időt egy mátrixal, ami az univerzum mátrixa. Az univerzumnak nem csak a szíve ver folyamatosan, hanem lélegzik is. Ritmikusan teszi ezt is, mint ahogy az ember is. Lélegzik, majd minden kifújás után egy pillanatra megáll, mielőtt ismét levegőt vesz. Ez a kis szünet minden belégzés előtt az univerzumban tapasztalható legtisztább időszak, mely a kardinális vonalakon lévő hónapokban összesen 8-szor egy évben, alkalmanként 18 percig jelen van. Ez a 18 perc nevezhető ugyanúgy abszolút időnek, mint a teremtés pillanatában. Ártatlan. Akármit kezdünk el ebben a 18 percben, az az egész univerzum legsterilebb energiájától támogatva van. Nem szükséges külön kedvező időpontot, illetve muhurtát keresni, mert szinte lehetetlen olyat találni, ami tökéletes, hanem ezeket az időpontokat kell használni évente 8-szor, hogy az univerzum maximális támogatását elérjük anélkül, hogy a bolygók állásai és az univerzum negatív hatásai befolyásolhassanak. Az univerzum és Földünk közt a hírvivő a holdunk, ami miatt az ő mozgását követjük a hold naptár által. A pontos időt pedig úgy tudjuk meg, hogy a napot figyeljük. Ez a 18 perc nagyon sok mindent képes felülírni, ami negatív tényező bolygónkon és körülötte. Mint látható, a diagonális vonalakon lévő holdhónapokban nincs szusszanás, mert ezek a vonalak folyamatosan dinamikusak. Ezekben a diagonális vonalakon lévő hónapokban az építkezés elkezdése amúgy sem gyümölcsöző. Egy kardinális, illetve statikus vonalon lévő hónapban, mint például Asvina, Pausa, vagy Magha, stb. Az építkezés elkezdése ugyancsak nem ajánlott, mert veszekedést, ellenségeskedést vagy akár korai halált is okozhat. Ha viszont a megadott 18 percben kezdődik a negatívnak vélt hónapban az építkezés, vagy bármi új, képes a negatív hatásait a hónapnak is felülírni, illetve semlegesíteni. Általában mindenre, ami új kezdet, szokás külön-külön időpontot keresni, mint például a házasság, építkezés, beköltözés, autóvásárlás, a munka elkezdése, stb., ami ezt a nyitott szemidőpontot univerzálissá teszi, mivel bármihez tökéletesnek mondható. Sok ezer éve a legjelentősebb épületek világszerte ilyen Vastubhumi Pudzsával kezdődtek épülni, ami a mai napig magas szintű kritériumnak számít, amit be is kell tartani építkezésnél. A híres piramisokat már kezdik az emberek boncolgatni, hogy milyen koncepció lehetett a háttérben létrehozásuknál, és manapság egyre biztosabbak a modern tudósok abban, hogy az idő volt az egyetlen koncepció, ami miatt létrejöttek. Ebben igazuk is van, csak azt nem fedezték még fel, hogy az időnek egy pontosan célzott minősége jött létre. Jó minősége. Az idejük lejárt, és nem rezegnek már úgy, mint életük során. Templomok és szenttárgyak, mint egy lingam vagy egy szobor, szigorúan ilyen időpontokban kezdődhetnek megvalósulni. Az ilyen objektumok esélyesen akár több ezer évet is kibírnak a természet szeszélye ellen. A mesterek főleg ilyen időpontokban kezdenek el tanítani, vagy egyéb hosszú távú terveket megvalósítani. Mi is Anikóval már több mint 7 éve tapasztaljuk fenomenális hatásukat ezeknek a szusszanásoknak, és kivárjuk az időt inkább, ha nagyon fontos, mert óriási támogatást ad. Egy bökkenője van a tudatlanságnak ebben a témában, mindenkire és mindenre hat ez a 18 perc, és akármit tesz vagy gondol akkor, tudatosan vagy tudatlanul, az óriási eséllyel meg is valósul. A hitelesség kedvéért bárki csak és kizárólag a Sztapatya Véda autentikus képviseleténél keresse ezeket az időpontokat. Az ötlet erről a videóról éppen aktuális, mivel pár nap múlva lingamok születhetnek, vagyis közeleg egy ilyen időpont, és készülünk rá. Merem állítani, hogy ezek nélkül a szuper időpontok nélkül fele ennyi sikerünk sem lenne. Olyan ez az időpont, mint a legnagyobb hullám, amin egy szörfös lovagolni szeretne, mert könnyedén nagyon magasra és nagyon messze viheti. Létezik erről egy kis mese is. A Vastu Purusa ezt az egész univerzumot álmodja,
de évente 8-szor újra és újra felébred. Amikor felébred, kinyitja a szemét, és 18 percen át kúsizik. Ezután ismét lehunja a szemét, és visszaalszik a következő felébredésig. Az univerzum az ő szempontjából csupán egy álom, vagy mondhatni egy illúzió, és mindig, amikor kinyitja a szemét, arról álmodik utána, amit látott, vagyis a mi valóságunkat hozza létre álmában. Ezt csinálja évente 8-szor, amióta egy parányi pontból az univerzumon kifejlődött. Ezért is hívják Vastu Purusa nyitott szemnek sok helyen, de az eredeti elnevezése Vastu Purusa Bhumi Puja, mert ilyenkor egy szimpla szertartás, amiben akár csak a vágyainkat tesszük, világokat tud változtatni. Az idő az okozója minden létezőnek az univerzumban. Nagyon szépen köszönöm figyelmeteket, remélem, hogy informatív tudtam lenni, és folytatjuk.